Jó, tűzjáték. Igen. Különböző színűek? Ne told közelebb. Ne told közelebb. Jaj, de szép! Megtapsolod, Dorka? Tapsi! Tapsi! Azt jöttet, hogy hopsi. Tapsi, tapsolj meg, tapsoljad. Tapsoljál. Itt üldöztetek. Visszafelőleg nyomatokat érzek. Ezt megörökítettük. Pedig a piros gyúlt meg. Hát boldog, boldog, boldog születésnapot, kívánjuk, hogy legyen még sok ilyen szép napod. Nem szereti, ha énekel? Boldog szülinapot! Boldog születésnapot! Fújj le a gyertyát! Fújjad! Fújjad! Közelebb tolom, várjál! Ő szívja a levegőt. Mindet, fújjad! Segítsek? Úgy! Segítsek? Nézd csak. Fújjad. Egyszerre! Fújjátok egyszerre! Fújjad. Ez nem akkor kell. Úgy! Nagyon! Nagy levegőt vegyél és úgy fújjad! Na, fújjad! Időkapacitás. Jó, de szép. Jaj, Ki kér Istenem. tortát? Tessék. Ki eszik tortát? Apa eszik? Dorka kér? Ki eszik még? Dorka is eszik? Várjál, ezt levesszük róla. Jó?